30 évből 26 közösen telt el a Hódmezővásárhelyi kiállítással, ami azért azt gondolom, hogy egy rendkívül szoros együttműködés. Mindössze 4 év volt az életünkben, amikor még nem volt kiállítás, és az első között csatlakoztunk ehhez. Az elmúlt 30 év számtalan változást és számtalan állandóságot hozott. Állandóságról beszélhetünk, hiszen a fluktuáció a cégben nagyon alacsony. Talán az is jellemző, hogy mindössze 3 ügyvezetője volt a 30 esztendő alatt ennek a cégnek. És állandóság az is, hogy a kollégáim sokáig, akár évtizedeken át itt dolgoznak, ami talán abból is fakad, hogy ez a szakma mindenképpen a bizalmon és a hosszú távú együttműködésen alapul. Ez a közös munka partnereinkkel 30 éve folyik, ezt az elmúlt pár esztendőt pedig már a rendkívül felgyorsult szakmai munka oldaláról láthatjuk, ami azt jelenti, hogy ma már egészen odáig eljutott a cégünk, hogy biopsziás IVF embriókat tudunk a partnereinknek értékesíteni, illetve együtt hasznosítani. Mit is jelent ez? Már a megszületés előtt, a vemhesség megkezdete előtt tudjuk a leendő állat ivarát, a leendő állat tenyészértékeit, a leendő állat genetikai előnyeit és esetleges recesszív hátrányos tulajdonságait, és még a vemhesség megkezdete előtt már a tenyésztőkkel együtt üzleti döntés, stratégiai döntéseket tudunk hozni. Sokkal gazdaságosabb termelés, sokkal precízebb, precíziós állattenyésztés áll a tenyésztők és a mi kezünkben, és ez a közös munka a következő 30 évben az utódaink kezében majd még intenzívebbé fog válni. Én nagyon örülök annak, hogy ebben az első 30 évben részt vehettem a kollégáinkkal, és még jobb, nagyobb megtiszteltetés az, hogy a következő 30 év megalapozásában is részt vehetek, és a legnagyobb örömmel állunk a kollégáinkkal együtt a tenyésztők rendelkezésére abban, hogy egy eredményes, profitábilis, versenyképes szarvasmarhaágazatot alakítsunk ki Magyarországon. Itt nem csak a tejtermelő ágazatra gondolok, hanem a húsmarhára is, egy másik nagyon fontos ágazatunkra, és a nagy büszkeségünkre, a magyar tarkára, ahol egy kesztős hasznú állományról beszélünk, illetve egy húshasznú állományról beszélünk. Nagyon örülünk annak, hogy a holstein fajtán kívül szinte összes Magyarországon felelhető fajtában piacvezetők vagyunk, vagy a piacvezetők között szerepelhetünk. Az én célom és én álmom az, hogy ez a GameMax Semex Magyarország életében így is maradjon a következő években. Ez a kiállítás, ahol itt vagyunk 26. alkalommal, rengeteget segített a mi céljaink elérésében. Köszönjük a rendezőknek, köszönjük a partnereknek, a résztvevőknek, köszönöm a kollégáimnak. Még egyszer csak egyet tudok mindenkinek jó egészséget és további sikeres tenyésztői munkát kívánni a következő évtizedekre is.